Szeretettel köszöntök mindenkit a mai Isten tiszteletünkön, és áldja meg a döntéseteket, hogy eljöttetek. Szeretnék köszönteni azokat is, akik az interneten vannak velünk. Kívánom, hogy Isten szent lelke vonjon minket veletek is közösségbe. Világosságom és segítségem az Úr, kitől félnék? Életemnek ereje az Úr, kitől rettegnék? Imádkozzunk. Drága mennyei édesatyám, köszönjük, hogy te előbb itt voltál, hogy mindent a te kezedből vehettünk a mai reggelen, hogy mindent jó rendben elkészítettél. Bocsáss meg a mi ügyetlenségeinket, ha mégsem minden volt tökéletes az előkészületekben. De kérjünk, Urunk, hogy segíts most mindent letenni, ami terhel, ami elválasztana tőled, hogy teljes valunkkal rá tudjunk figyelni. Te segíts minket megérkezni. Te vonj magadhoz közel, szent lelkeddel szenteld meg a mi együttlétünket, és a te jelenléted legyen velünk. Ámen. Az Úr jósága, hogy még élünk kezdetű éneket fogjuk elénekelni, és nagy hálával a szívemben mondom el, hogy a mai napon Kozma Boróka velünk van, és ő fog minket vezetni a zenében. Az 51. Zsoltár felolvasására Szuhánszky János testvért kérem. Utána pedig egy újabb éneket fogunk énekelni, ha mástól más segítség nem jön. Amikor a Csillagt felkért ennek a Zsoltárnak a felolvasására, úgy éreztem, hogy jogosan engem kért fel, mert bűnbánati Zsoltárról van szó. A karmesternek Dávid Zsoltára. Abból az időből, mikor nála járt Nátán próféta, mert bement Dávid Bécsabéhoz. Könyörülj rajtam kegyelmeddel, Istenem, töröld el hűtlenségemet nagy irgalmaddal. Teljesen most le rólam bűnömet, és vétkemtől tisztíts meg engem. Mert tudom, hogy hűtlen voltam és vétkeztem, mindig előttem van. Egyedül ellened vétkeztem, azt tettem, amit rossznak látsz. Ezért igazad van, ha szólsz, és jogos az ítéleted. Lásd, én bűnben születtem, anyám vétekben fogant engem. Te pedig a szívben levő igazságot kedveled, és a bölcsesség titkaira tanítasz engem.
Tisztíts meg izsóppal, és tiszta leszek. Most meg engedd, és fehérebb leszek, mint a hó. Engedd, hogy vidámságot és örömöt halljak, és megújuljanak tagjaim, amelyeket összetörtél. Rejtsd el orcádat vétkeim elől, töröld el minden bűnömet. Tiszta szívet teremts bennem, Istenem, és az erős lelket újítsd meg bennem. Ne vess fel orcád elől, szent lelked ne vedd el tőlem. Vidámíts meg újra szabadításoddal, támogass, hogy a lelkem készséges legyen, hogy taníthassam utaidra a hűtleneket, és a vétkesek megtérjenek hozzá. Ments meg, mert vért öntottam, ó Isten, szabadító Istenem, és igazságodat újongva hirdetik nyelven. Nyisd meg ajkamat, Uram, és dicséretedet hirdeti szám, hiszen a véres áldozatot nem kedvelem, és ha égő áldozatot adnék is, nem vennék szívesen. Isten előtt a töredelmes lélek a kedves áldozat, a töredelmes és megtört szívet nem veted meg, Istenem. Tégy jót a Sionnal, kegyelmesen, építsd fel Jeruzsálem kőfalait, akkor majd kedveled a helyesen bemutatott áldozatokat, az égő áldozatot és a teljes áldozatot, akkor majd áldozhatnak oltárodon bikákat. Amen.
drága mennyei édesatyánk, köszönjük, hogy üzenhetünk. Köszönjük, hogy közösségünk lehet veled, közösségünk lehet egymással. Kérünk, Urunk, hogy tedd azt, hogy így legyen velünk. Hálásak vagyunk azért is, hogy békében jöhetünk hozzád. Szeretnénk imádkozni azokért, akik sokszor veszélyt, életveszélyt is vállalnak a te nevedért. Könyörülj rajtuk, Urunk, és őrizd meg őket. Hálát adunk, Urunk, az egészségünkért. Köszönjük, hogy te tartasz meg, és te gyógyítasz minket napról napra. De szeretnénk gondolni azokra is, akik most nem így vannak, hanem betegek, akik kórházban vannak. Urunk, te légy gyógyítójuk, te légy közel hozzájuk, és te légy azokkal is, akik beteget ápolnak. Erősítsd őket. Köszönjük, Urunk, hogy kezedbe tehetjük a gyászolókat. Te adj, Urunk, vigasztalást az ő számukra. Köszönjük, Urunk, hogy békében élhetünk. És kérünk így, hogy te teremts békét, Urunk, a földön mindenütt. Te áld meg vezetőinket, és mindazokat, akik békét akarnak teremteni, mert boldogok, akik békét teremtenek. Szeretnénk, Urunk, imádkozni egyházunkért, hogy megmaradjunk a te igéd világosságában. Te maradj közöttünk. Szeretnénk ugyanakkor gondolni azokra is, akik még nem ismernek téged, akik elveszettek a világban. Urunk, hadd tudjunk utánuk menni, hadd tudjuk a te örömhíredet hirdetni közöttük. Hadd legyünk, Urunk, só és világosság, hogy mozzani tudjunk másokat hozzád. Hogy eljuthasson hozzájuk a rólad szóló örömhír. És Urunk, bocsáss meg minden olyan alkalmat, amit akár csak az elmúlt héten is elmulasztottunk velük kapcsolatban. Kérünk, Urunk, hogy te változtasd meg a mi életünket, hogy változni tudjon a világ körülöttünk. Te vezess minket napról napra, és erősíts meg lelked által. És kérünk, hallgass meg, amikor mindezekért együtt is imádkozunk hozzád. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Menjetek be, kapuin, hálaadással kezdetű énekünket énekeljük az ige hirdetésre, az igét Hanula hangba hirdeti ma is között. Menjetek be kapuim hálaadással, tornácaiba dicséretekkel, mert jó az Úr örökké való kegyelme, és hűséges ő hozzád mindörökre, mert jó az Úr örökké való kegyelme, és hűséges ő hozzád mindörökre. Menjetek be kapuim hálaadással, tornácaiba dicséretekkel. Menjetek be kapuim hálaadással, tornácaiba dicséretekkel, mert jó az Úr örökké való kegyelme, és hűséges ő hozzád mindörökre. Mert jó az Úr örökké való kegyelme, és hűséges ő hozzád mindörökre.
után a 11. fejezet első feléből hallhattuk azt a messiási ígéretet, ahogy ő majd békét hoz a földre, és most innen fogjuk folytatni. Aki teheti, fennállva hallgassa. A 11. fejezetből olvasom a 11. verstől, és a 12. fejezet 6 versét. Azon a napon másodszor is kinyújtja kezét az Úr, hogy megvegye népe maradékát, mely megmarad Asszíriában és Egyiptomban, Patrószban, Húsban és Elánban, Sinárban, meg Hamárban és a tenger szigetein. Jelt ad a nemzeteknek, és összegyűjti Izrael szétszórt fiait, egybegyűjti Júda elszélet leányait a föld 4 széléről. Megszűnik Efraim irítsége, Júda ellenségeskedése kivész. Efraim nem irigykedik Júdára, Júda sem lesz Efraim ellensége. Repülnek a tenger felé, a filiszteusok lejtőjén, együtt ejtik prédául a keleti népet. Ráteszik kezüket Edomra és Moábra, és Ammon fiai nekik engedelmeskednek. Az Úr pedig kiszárítja Egyiptom tengerének öblét, öklével megfenyegeti az Eufráteszt, forró szelével 2 ágra vágja, és sarúval is járhatóvá teszi. Olyan útja lesz népe maradékának, az Asszíriában megmaradtaknak, amilyen Izraelnek volt, amikor kijött Egyiptomból. Azon a napon ezt mondod majd: hálát adok neked, Uram, mert bár haragudtál rám, elmúlt haragod, és megvigasztaltál. Íme, Isten az én szabadítóm, bízom, és nem rettegek, mert erőm és énekem az Úr megszabadított engem. Örvendezve fogtok vizet meríteni a szabadulás forrásából. Azon a napon ezt mondjátok majd: adjatok hálát az Úrnak, hirdessétek nevét, adjátok tudtára a népeknek nagy tetteit. Emlékeztessétek őket, hogy neve magasztos. Énekeljétek, hogy milyen fenséges tetteket vitt véghez az Úr. Tudja meg ezt az egész föld. Kiálts és újjon Sion lakója, mert nagy közöttetek Izrael szentje. Amen. Azt gondolom, hogy sok része ennek az igének, ahogy olvastuk, hallottuk, talán nem érthető, és egyfajta kódfejtés is most a dolgunk, hogy igazán megértsük, hogy miről is van szó. Hát először is itt a 11. versben azt olvassuk, hogy másodszor is kinyújtotta a kezét. Mi volt az első kinyújtás? Azt láthatjuk ebben az ige szakaszban, de nagyon direkten megjelenik ez a 16. versben majd, hogy végig egymás mellé állítja az egyiptomi szabadulást, az Asszíria uralma alól való szabadulással. Tehát valószínűleg erről van szó, hogy ahogy kinyújtott kézzel, ezt írja is az ige, erős karral, kinyújtott kézzel vezette ki népét Egyiptomból az Úr, itt most újra kinyújtja a kezét, hogy megszabadítsa az ő népét. És amikor itt azt mondja, hogy megvegye népe maradékát, akkor amit használ itt héber szó, az jelenti a megvenni, birtokolni igéket is, és azt írja hozzá egy kommentár, hogy a rabszolgát vásárolták meg azért, hogy visszaadják szabadságát. És a szó megválasztásával Ézsaiás érzékelteti, hogy Isten jogot formál a megszabadított népre. Itt később azért látjuk a 12-es versben, hogy nem is annyira egy ilyen fizikailag megvalósuló megvétel történik, hogy fizetne valakinek, hanem amikor jelt ad a népeknek, akkor el kell, hogy engedjék az ő népét. De jó ezt a szót is így mélyebben megérteni, valóban az Úr uralma alatt lehetünk valóban szabadok. Ezt talán sokan nem értik, de minden más uralom az egy megnyomorító rabszolgaság, és az egyedüli szabadság az ilyen földi gondolkodás szerint kicsavart módon, de talán Krisztusban nagyon is értjük, hogy a teljes szabadság az egyedül az Úr uralmában van. Amikor arról beszél itt a 11-12. Versben, hogy honnan
gyűjti össze az ő népét, akkor gyakorlatilag az akkor ismert világ 4 sarkáról van szó. Tehát, hogy az egész világról le lehet így fordítani. És érzékelhetjük azt, hogy bár itt megint szó van egy közeli megvalósulásról, Asszíria uralma alól, pár száz éven belül, de érzékelhetjük ebből az egész felolvasott igeszakaszból, ahogy valószínűleg minden proféciánál így az Ószövetségben, hogy van egy távlati megvalósulása is, hogy teljes egészében ez Krisztusban fog megvalósulni, előrevetíti ezt a globális helyreállást, de izgalmas az, hogy itt még azért látunk ebben egy zsidó gondolkodás szerinti egy ilyen nemzeti szűkítést, hogy itt még nagyon csak a saját népe érdekében tud gondolkodni, itt még nagyon az van, hogy csak a választott nép, a pogányok nem. És az új szövetségben látjuk azt, hogy azért ez jóval túlmegy az Isten helyreállító munkája, jóval túlmegy ezen a képen, és ott már minden nép meg van hívva az Úr közelségébe. Ugyanakkor nagyon izgalmas az is, hogy még véletlenül se gondoljuk azt, hogy az Ószövetség, néha tudunk arra gondolni, hogy az Ószövetség az olyan nem az igazi, és akkor kell az Új Szövetség. Az a helyzet, hogy már Ézsaiásnál megjelenik az, hogy minden nép meg lesz hívva az Úrházába. Ezt fel is olvasom az 56. fejezetből, 6-os, 8-as versek. Az idegeneket, akik csatlakoznak az Úrhoz és őt szolgálják, akik szeretik az Úr nevét és az ő szolgái lesznek, mindazokat, akik vigyáznak, hogy meg ne sértsék a szombatot, és ragaszkodnak szövetségemhez, elviszem Szenthegyemre, és örömöt szerzek nekik abban a házban, ahol hozzám imádkoznak. Égő áldozataik és véres áldozataik kedvesek lesznek oltáromon, mert az én házam neve imádságháza lesz minden nép számára. Így szól az én Uram, az Úr, aki összegyűjti a szétszóródott Izraelt, még gyűjtök azokhoz, akiket összegyűjtöttem. Tehát így lássuk azért ezt a képet, hogy igen, megjelenik itt még egyfajta ilyen szűkebb nemzeti gondolkodásmód, de már megjelenik az új szövetségi táblat, ami Krisztusban teljesedik be. Tehát azt látjuk itt az első két, a 11-12. versekben, hogy arról van itt szó, hogy a szétszóratásban élő népet összegyűjti az Úr. Tovább megyünk a 13-as versre, ahol segíti a megfejtést az, hogyha tudjuk, hogy itt az Efraim, ami egy északi domináns törzs, alapvetően az északi királyságot, Izraelt képviseli itt. Tehát amikor azt mondja, hogy Efraim, akkor Izraelre gondol. És hát egészen döbbenetesen erős az az ígéret, ahol erről a kibékülésről szól, mert hát tudhatjuk azt, hogy Salamon halála után, amikor így ketté vált az ország, azért az egy nagy törés volt. Tehát, hogy Salamon előtt ugye Dávid volt az, aki törekedett arra, hogy egybehozza a sokféle népet, tehát nem volt az olyan régi ez az összetartozás érzése, mégis valószínűleg, hogy mélyre ment, és amikor ez megszűnt, amikor megtört, akkor ez fájdalmas volt, és azt látjuk, hogy ezek után így végigkísérték az egész ország történetét, a testvérharcok. Tehát ez egy nagyon valós történet, amikor arról beszél, hogy ellenségeskedés van a testvérnép között, hogy az egyik irigykedik, a másik rátámad, és elképesztő ígéret az, amikor azt írja az ige, hogy maga az Úr munkája lesz az egyesülés. Így gyönyörű azt látni, hogy Isten nem csak a sorsát, a külső körülményeit változtatja meg az ő népének, hanem a szívét is, hogy ősi ellentéteket oszlat el, zsigeri ellentéteket, amik már a bírák korábban is megvoltak az egyes törzsek között. És aztán csak így mélyülnek ezek az ellentétek, és csak így olvashatjuk, hogy hány módon támadnak egymásra a testvérek. Igen.
És szépen írja az egyszerű fordítás itt a 13-as, 14-es versnél, hogy leírja, hogy megszűnik a féltékenység, a gyűlölködés egymásra, sőt, együtt csapnak le. És valóban itt azt kell látni, hogy ez nem egy ilyen, itt azt írja egy kommentár, hogy nem imperialista álmokat sző itt a próféta, hanem a dávidi királyság helyreállításának a képével próbálja leírni az eljövendő kor boldogságát. Mert hogy amiket itt leír népek, Edom, Moab, Ammon, tehát ezek a dávidi királyság részei voltak. Tehát így érthetjük meg, hogy ez egy kép, amit ismer, hogy milyen volt a dávidi uralom, birodalom egysége, azt hozza itt föl. Tehát ilyen módon beszél erről az együtt támadásról. Igen. Én azt gondolom, hogy amennyiben lehet ezt az új szövetség népére vonatkoztatni, amennyiben arról beszélünk, hogy ennek az egész proféciának van egy nagyobb távlatban megvalósuló valósága, talán nem durva párhuzam a törzsek közti ellenségeskedés és a felekezetek közötti ellenségeskedés, és amikor erre vonatkoztatjuk azt, hogy ebben is hiszem, hogy ígéretünk lehet, hogy az Isten összegyűjti az ő népét, és megszüntet minden ellenségeskedést. És áldottak és boldogok azok, akikben nincs meg ez az ellenségeskedés, és akik a békét szolgálják, de nagyon is láthatjuk, hogy sajnos sokszor versengés, féltékenység, amit itt ír, irigykedés, hát ez valóság sajnos az egyházban is. Szeretek így az egyházról beszélni, és nyilván ez lehet csak egy szó használat, amikor arról beszélünk, hogy egyházak. Szeretem úgy mondani, hogy egy egyház van, és azon belül, mint különböző családok itt is, a gyülekezetben, úgy az egyházban is a különböző felekezetek, különböző családok és testvérek vagyunk együtt. És szólíthat meg ma is minket ez az ige úgy, hogy hiszem, hogy ez nem csak egy eljövendő helyreállás, hanem már itt most a békét munkálhatjuk. Tehát összefoglalva ezt a 13-as, 14-es verset, az Úr kimunkálja az egységet és az együtt munkálkodást az ő népében. 15-16-os versekben, ahol a tenger kiszárítását mondja, igazából egy útkészítést ír le. És tudjuk Istenről, hogy ő a nagy útkészítő, és itt megint felemlegeti a múltbeli tetteit, hogy ahogy a Vörös-tengert ketté választotta, ahogy a Jordánt ketté választotta az ígéret földjére való bemenetelkor, úgy újra utat fog készíteni az ő népének a szabadulásra. És szép azt látni, hogy ez nem pusztán egy ilyen lelki útkészítés, nem pusztán valami az ember szívébe elvégzett útkészítés, ez is fontos, de hogy konkrétan akár fizikai tényezőknél útkészítés, akár biztos, hogy sokan tudnánk mondani olyan eseményeket, amikor maguk az események úgy történtek, most onnantól kezdve, hogy lehetőség nyílt egy munkahelyre, egy találkozásra, tehát hogy minden szinten valóság az, hogy Isten utat tud a pusztában készíteni. És hát itt megint csak azt látjuk ezekben a versekben, amit már sokszor mondtunk, de azt hiszem jó újra és újra elismételni, hogy a profétai bátorításnak egy nagyon gyakran használt eszköze az, hogy a múltra mutat, hogy a múltban Isten milyen hatalmas dolgokat tett az ő népéért. Emlékezteti arra, hogy Isten hogyan gondoskodott már róluk. Megint csak az, hogy az egész arról szól, hogy ha nem bíztok Istenben, nem maradtok meg, hogy az egész könyv, Ézsaiás könyvének az elején ezt olvastuk. Ha nem hisztek, nem maradtok meg, ha nem bíztok, nem maradtok meg. És ahogy hallottuk már korábban, nem vakbizalomra hív Isten, hanem újra és újra rámutat, hogy látod, hogy már mit tettem érted? Látod, hogy hány módon készítettem már utat? Hogy bennem megbízhatsz? Látod? Tehát így
így nyer Isten népe újra és újra erőt, hogy a múltban meglátva, felismerve, elismerve az Úr szabadító munkáját, ezt nézve erőt nyer mindahhoz, ami rávár a jövőben. Tehát mit látunk ebben a 11. fejezet második felében? Összegyűjti az Úr az ő népét, megváltoztatja őket, zsigeri szinten gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy újjáteremti őket, és mindenre az összegyűjtésre, az új teremtésre remény gyújt. Tehát már előre elmondja az ő népének, hogy mindez meg fog valósulni, és ebben bízhatnak az Úrban. Alapvetően ez az első 12 fejezettel most elérkeztünk egy kisebb egységhez, Ézsaiás próféta könyvében, és nagyon szép az, amit itt felolvastunk a 12. fejezet, ez gyakorlatilag egy zsoltár, ami lezárja ezt a részt. És amikor ezt a zsoltárt nézzük, akkor feltűnő lehet az, hogy igazából két kis zsoltárból áll, és az első két verse az egyes számban szólítja meg. Azon a napon ezt mondod majd. Később az van, hogy azon a napon ezt mondjátok majd. És érthetjük ezt arra, hogy ugyanazokat szólítja meg, ugyanúgy Isten népe megszólított, de itt az elején, amikor arról beszél, hogy ezt fogod mondani, hogy Isten az én szabadítóm, hogy bízom és nem rettegek, mert erőm és énekem az Úr megszabadított engem, ez egy olyan hitvallás, amit el lehet mondani közösségben is, de semmit nem ért, hogyha azok, akik elmondják egyesével, azoknak nem személyes hitvallása, nem személyes tapasztalata. És ezért szólítja meg itt. Gyakorlatilag azt mondja, hogy mindegyikőtök ezt fogja majd mondani. Az egész nép életére kihat, de egyesével kell eldönteniük, hogy most fellázad az Úr ellen, vagy bízik az Úrban. Áháznak egy személyes döntést kellett hoznia, kihat az egész népre, de hogy mindegyik egy személyes döntés. És ezért szólítja meg itt egyesével, mert egyesével személyesen kell tudnia az Úr népének, a tagjainak, hogy egyedül az Úrban van szabadulás, egyedül benne van üdvösség, és senkiben és semmi másban csak benne lehet megtalálni. Ez egy személyes hitvallás. És nagyon szép az, amikor azt mondja, itt a haraggal kezdi, hogy hálát adok neked, Uram, mert bár haragudtál rám. Korábban a 10. fejezetben azt olvastuk, hogy igazságos ítélet árad a népre. Azt mondja a próféta, hogy ez igazságos ítélet, ami most rátok árad, és itt pedig már maga a nép el tudja ismerni, hogy igen, jogosan haragudtál. És egy kommentár egyenesen így úgy fordítja ezt, hogy bizony a haragért is hálát ad ez a zsoltár, és ezzel elismeri, hogy méltán haragudott az Isten. Azt írja, hogy a bűnvallás is dicsőségudás az Úrnak. Mert azzal elismerem, hogy te vagy az szent, és én bűnös ember vagyok. És akkor dicsőséget adok neki. Te vagy a tökéletes. És ezért lehet hálát adni az Úr haragjáért is, és megint ez egy olyan dolog, amiben így meg kell újítanunk a gondolkodásunkat, mert megint világi értelemben ez ilyen nagyon groteszk, amit most mondok. De közben, amikor felismerjük azt, hogy mindez értünk haragszik, mindez az ő szeretetéről szól, az ő gondoskodásáról tesz bizonyságot. Már sokszor idéztük, hogy amikor az Úr ítél minket, akkor nevel, hogy a világgal együtt elnevesszünk. És ilyen módon már most, amikor benne vagyunk, vagy benne van Isten népe a büntetésben, a nevelésben, már most lehet azért hálát adni, hogy Uram, köszönöm, hogy nem hagysz elveszni. Köszönöm, hogy annyira fontos vagyok neked, hogy haragszol értem. Haragszol, mert a bűn tönkreteszi a veled való kapcsolatomat. Tehát gyakorlatilag ez a büntetés, ez tényleg annak a jele, hogy Isten törődik az ő népével. És ugyanakkor a büntetésen túl eljön a vigasztalás ideje. De hogy ennek az irányába az első lépés az, hogy elismeri Isten nép, hogy jogos a harag. Ez a maradék útja, és nem véletlenül beszél itt maradékról. Itt is.
Tehát a megszabadított nép dicséri Istenét, még a haragért is, ami az ő megtérésének eszköze. És szép az, amikor arról beszél, hogy megvigasztalta őt Isten, akkor ez a héber szó a vigasztalásra, ez nem csak szavakkal való vigasztalást jelent, hanem védelmet és irányítást, ahogy a pásztor botja védi és irányítja a nyáját. Jó ezekre a szavakra mélyebben is ránézni, hogy mekkora gazdagság van benne, amit sokszor magyarban választanak egy szót, amivel lefordítják, de nem mindig, sőt általában nem jön ki annak a gazdagsága, a teljessége. És ugyanígy itt nem pontosan fordítják a második verset, amikor azt írja, hogy íme Isten az én szabadítóm, szó szerint úgy van, hogy Isten maga a szabadítás. Isten maga az én szabadulásom. Nem csak tőle jön a szabadulás, hanem maga a szabadítás, sőt, itt aztán olvassuk, hogy erőm és énekem is az Úr. És hát nagyon szép az, hogy amit itt használ szó, a szabadítás, úgy hangzik héberül, hogy Jesua, azt hiszem, hogy ezt nem kell lefordítanom, értjük, hogy ez Jézus neve. És egyébként Ézsaiás neve is ennek egy hosszabb verziója, ami erről beszél, hogy az Úr a szabadítás, az üdvösség, az Úr megszabadított. Hát gyönyörű ezekre nézni. Gyönyörű, hogy Jézusban valóban teljességé válik az Isten szabadítása. És gyönyörű az is, amikor azt olvassuk, hogy a nép egyesével annak tagjai azt mondják, hogy bízom és nem rettegek. És amikor Ézsaiásnál végig ez a bizalom szó egy hamis bizalmat ír le, általában amikor ezt a szót használja, akkor arról beszél, hogy bálványokban bíznak, hogy nem az Istenben bízik, és a helyreállítás reménysége az is, hogy végre megtanul abban bízni a nép, akiben elejétől fogva kellett volna. És csak hogy milyen szinten van itt kapcsolata az egyiptomi szabadulás és a szíriai szabadulás között, ez egy szó szerinti idézet, erőm és énekem az Úr. Ez Mózes hála énekéből, amikor átvonulnak a Vörös-tengeren, szó szerint egy idézet. Tehát ennyire szoros kapcsolat van a két igeszakasz között. A két mini zsoltár között pedig ott találjuk ezt a központi üzenetet, a 3-as verset, örvendezve fogtok vizet meríteni a szabadulás forrásából. Gyakorlatilag ezzel összefoglalja az egész fejezetnek, felolvasott részeknek az üzenetét. És ehhez értenünk kell azt, hogy miért olyan fontos a víz. A kelet alapvetően víztelen volt, és az üdítővíz sokkal ritkább, és ezért sokkal megbecsültebb volt, mint nálunk, vagy nem is múlt időben. És így a víz a felüdülés jelképe, Isten ajándéka és a tőle kapott élet kifejezője. Isten elhagyása pusztulás, mert aki őt elhagyja, olyan, mint aki az életadó víztől szakad el. Az Isten által adott szabadulás olyan szükséges életfeltétel, és olyan üdítő, mint a víz. Isten itt nem szép allegória, nem az ember vallásos erőinek allegóriája, ő a nagy realitás. Egyedül csak belőle élhet az ember. Azt hiszem, hogy ezzel a háttér kiegészítéssel értjük meg a mélységét ennek, hogy mit jelent a szabadulás forrásában meríteni, mit jelent ez az élő víz, amiből meríthetünk. És itt az záró részek már többes számban szólnak, és talán levonhatjuk azt a következtetést, hogy azért, mert az Isten nagy tetteinek hirdetése, az már egy közösségi feladat. Mindenkori központi feladata Isten népének, küldetése, Isten nagy tetteinek, jóságának hirdetése. Mert az áldás mindig túl akar csordulni. Megáldalak, és áldás leszel. Sosem áll meg itt, hogy megáldalak, hanem mindig mellette van, hogy és áldás leszel. És Izrael is, és a kereszténység is újra és újra ott rontja el, amikor pontot tesz azután, hogy Isten kiválasztotta.
Pedig folytatódik az is, hogy Isten kiválasztotta arra, hogy tanul, hogy jel legyen mások számára. Mindig folytatódik, mindig tovább akar áradni. És olyan módon is közösségi ez a tanúvá válás, jellé válás, hogy valaki egyszer azt mondja, hogy az evangélium az közösség. Közösség Istennel, és gyakorlatilag a gyülekezeti közösség, a keresztény közösség az evangélium. Mert megtestesíti, jó esetben, ideális esetben megtestesíti már az újjáteremtett emberi közösséget, az új teremtésben megjelenő emberi viszonyulást, és nem csak ember és ember között, hanem Isten és ember között. Tehát nem maradhat ez a gyülekezet falain belül, hogy Isten mit tett és mit tesz. És csak hogy értsük itt még a 6. versben, amikor azt írja, hogy Sion lakója, ez általában Istenre vonatkozik az Ószövetségben, itt viszont Isten népére vonatkozik. És ez azért lehet, a kettő nem zárja ki egymást, mert hogy a megváltott nép Isten közelében élő nép. És így lehet az, hogy Sion lakója, és aztán mondja, mert nagy közöttetek Izrael szentje. És azt láthattuk ebben az első 12 fejezetben, hogy újra és újra Ézsaiás Isten szent voltát hangsúlyozza. És azt is hangsúlyozza, hogy a megváltó műve a Sionon éri majd el a csúcspontját, és itt azt láthatjuk, hogy ez a csúcspont, ez a betetőzés, ez abban jelenik meg, hogy Isten a népe között lakik. És amikor a 11. fejezetben a messiásról olvastunk, a messiási helyreállításról, akkor ez a 12. fejezet hirdetheti nekünk a testet öltött Istent, aki köztünk lakozik. És ez a 12. fejezet Zsoltára, ez ünnepli egyszerre a messiás uralmát, és azt az elképesztően nagy örömöt, hogy Isten az emberek között lakozik. És amire ez a mai ige szakaszunk minket erősíthet, bátoríthat, az az, hogy eljön a nagy helyreállítás, amikor összegyűjti az ő népét az Úr, újjáteremti, és addig is a mi reménységünket újra és újra megújítja. Jó erre nézni, hogy eljön az új teremtés, ahol nem lesz több halál, nem lesz több fájdalom, nem lesz több sírás, ahol az ő közelségében lehetünk, és mindent betölt az ő dicsősége. Egy imádsággal lezárom, de ez ne legyen az imaközösségünknek is zárószava, hanem utána bárcsan, akiben még van hangos imádság, az mondja, de az imádságunk után majd megkérnénk, hogy a közvetítésből elbúcsúzunk a résztvevőktől, hogy ilyen módon is magunk között lehessünk. Imádkozzunk! Uram, abban a világban, ahol emberek úgy élik le az életüket, hogy semmi reménységük nincs, olyan nagy kegyelem, hogy ilyen hatalmas reménységünk lehet, amire építhetjük az életünket, ami kőszikla, ami biztos talaj, ami nem rendül meg sohasem, ami valóság. Add, hogy ezt ne tartsuk meg magunknak, hanem egyfelől látszót hasson is az életünkön, hogy van reménységünk benned, Úr Jézus Krisztus, a te megváltásod miatt lehet reménységünk. Hadd látszódjon meg ez rajtunk, de hadd legyen bátorságunk erről beszélni és bizonyságot tenni. Hadd látszódjon meg, hadd jelenjen meg az a reménység, ami szavainkban, ami tetteinkben, életünkben. Szeretnénk, hogy te dicsülj meg ilyen módon a mi életünkben és gyülekezetünk életében is. Amen. Amen.